még nem volt új iskola, hogy magamnak fűtöttem a kis Szeneskájába, mert már én olyan régen tanítok, hogy még Szeneskájába is fűtöttem. Tanár egy óra alatt akár több száz döntést hoz. Kiosztja a dolgozatokat, kifelelni, jegyet ad, megdicsér, büntet, és a többi. Rengeteg döntés születik. Most ez többet keres, és akkor én most arra menjek, hanem én nekem az, hogy most én például ezt szeretem, akkor csináljam azt. Van kedvenc tantárgyad? Hát van, az egyik a hon- és népismeret, a másik a matek, a harmadik a tesi, a negyedik az irodalom, történelem. Ezt a filmet az ELTE bölcsészkarának hallgatói készítették a YouTube projekt keretében. Miközben a tanítás-tanulás folyamatát akarták bemutatni, pontosabban annak egy szűkebb keresztmetszetét, az iskola világát, maguk is sokat tanultak belőle. Hát nézzük, hogy mit. Göncruszkán voltunk a Talentum általános iskolában, ami egy tehetséggondozó általános iskola. Ez egészen a határnál van, Borsod-Abaúj-Zemplén megyében. Hát itt kis létszámban tanulnak a gyerekek osztályokban, nagyon nagy hangsúlyt fektetnek a tehetséggondozásra, hogy ez az iskolának a nevében is benne van egyébként, illetve a vallási nevelésre, mivel egy református iskoláról van szó, illetve nagyon oda figyelnek a gyerekeknek a mentális állapotára is, így a pszichéjére, amit több visszajelzésből is tudunk a gyerekektől. Miskolcon voltunk a Dr. Ambedkár után elnevezett iskolában. Az épület az csak a második fontos dolog egy iskolában, azért az első mindig a diák, meg a tanár, meg a szülő. Olyan iskolai helyzetbe hozzuk ezeket a fiatalokat, hogy abból legyen érettségi, és adott esetben még felsőfokú tanulmányok is. Az itt tanuló túlnyomó többségében roma gyerekek eljutnak az érettségig, illetve szakmát tanulnak. A Békés-Csabai Esélyiskolában autista gyerekek járnak, és az itt dolgozó pedagógusok számára nagyon fontos a diákoknak az egyéni fejlődése, és az, hogy mindenki megtalálja a helyét a világban, és igyekeznek az elvárások helyett inkább lehetőségeket kínálni ezeknek a gyerekeknek. És szerintem minden egyes dolgozó, aki ott van, azon van, hogy akik ide járnak, kapjanak egy lehetőséget és egy esélyt arra, hogy egy teljes életet tudjanak élni. A dolog kezdődik ott, hogy meg kell születni. Tiszaföldváron születtem, 55 évvel ezelőtt, itt Békéscsabán 88 óta élek. Ebben az iskolában 95 óta tanítok, előtte tanítottam 90-től 95-ig egy cigánytagozaton Mezőberényben, előtte pedig még képesítés nélkül nevelőként 86-tól 88-ig Csivakházán. Van valami konkrét oka annak, hogy ezt a hivatást választotta? Konkrét oka nincs. Ha oka van, akkor az az, hogy pedagógus gyerek vagyok.
Édesapám testnevelő tanár volt, édesanyám meg gyógypedagógus, így tehát ha ez konkrétok, akkor azért kerültem ide. Bár nem ezt a pályát készültem választani. Melyiket? Én világegyetemen pilóta szerettem volna lenni, és ez sikerült is, csak katonai pályát ott hagytam, mert úgy éreztem, hogy nem nekem való. Nekem azt motivált, hogy én ilyen kamaszkoromban leginkább író szerettem volna lenni. De aztán rádöbbentem, hogy nem leszek elég zseniális belőle. Az irodalmat nagyon szerettem, tehát mindenképpen abba akartam tovább menni. És eredetileg magyar és történelem szakra akartam volna menni, mert az borzasztóan érdekelt, iszonyatos mennyiséget olvastam. És akkor azt mondták a szüleim, hogy legalább egy olyan szakot válasszak, ami nem fog minden rendszerrel megváltozni. És így jött be a német szak, tehát magyar-német szakosként végeztem. Én ezt nem tudtam, hogy én ez akarok lenni, csak azt tudtam, hogy gyerekekkel szeretnék foglalkozni. És középiskolás koromban volt egy csúnya balesetem, aminek következtében én föl voltam mentve tesiből, tönkrement a térdem. És emiatt nem tudtam jelentkezni a tanárképző vagy a tanítóképzőbe, és emiatt nem is tudtak fölvenni, tehát hogy meg se próbáltam. Azt gondoltam akkor kislányfejjel, hogy kell elvenni az ember önbizalmát ügyesen, hogy akkor én nekem biztos nem lehet ezt. Tehát, hogy én nem való vagyok. 4 gyermek édesapja vagyok. Talán ez a legdirektebb kapcsolat az iskola világával. Gérvegúrban volt a pályám, mert a rádiószerkesztőtől az újságírón át a kutatásokban való szereplés, illetve konkrét helyi fejlesztési programokban való részvételen keresztül mindent csináltam, de mindennek valahogy köze volt az én esetemben a romákhoz. Olyan helyen tanítottam, ahol a felső tagozatnak a 95%-a cigány volt, és volt egy osztály, akit megkaptam, aki ilyen válogatottan összebuktak, meg a legtöbb problémás gyereket, azt így egy osztályba rakták. Igazán én mondtam már előző évben is, hogy szerintem tök jó lenne, hogyha lenne egy párhuzamos osztály, és ez nem szegregáció, hanem lehetne velük úgy foglalkozni, ahogy ők igénylik. Én fejlesztő órákat szoktam tartani, ahol tanulási nehézséggel vagy beilleszkedési zavarokkal küzdenek a gyerekek, azokon segítek, vagy próbálok segíteni. Mi az, ami motivált erre az egész gyógypedagógiai pályára? Hát ez mindig egy fontos szempont volt számomra, hogy gyerekekkel dolgozzak. Azon belül voltak elképzeléseim a pszichológiával kapcsolatban, a gyermekorvosi pályára is gondoltam, és unokatestvérem kezdte el előttem pár évvel a gyógypedagógiát tanulni, és ő mondta, hogy ő tanulja, hogy az én képességeim, meg beállítottságom, empátiám, hogy biztos, hogy megszeretném, megtalálnám benne önmagamat, és akkor ő ajánlotta, végül a pszichológiát jelöltem meg első helyen, oda kevesebb lett volna a pontom, ezért maradt a gyógypedagógia, de hát ez ilyen sorszerűen így kellett ennek lennie, mert tényleg amikor elkezdtem végezni, annyira megtaláltam benne önmagamat, meg tényleg tudom hivatásként kezelni, szeretem, amit csinálom. A testvéred, azt mondtad? Igen, ő pályaelhagyó. Én úgy emlékszem vissza, hogy minden iskolában szerettem járni, tehát szívesen mentem be, izgalmas volt az osztálytársammal, izgalmas volt a tanárokkal, voltak tanárok, akikkel nagyon lelkesedtem, voltak, akiket nagyon utáltam, tehát nem úgy szerettem iskolába járni, mindenkit és mindig és állandóan szerettem. Tehát én nem pedagógus vagyok, és nem azt tudom, hogy a magyarulat hogy érdemes tartani, ezzel nem értek egyáltalán. Inkább ahhoz értek, mondjuk így leegyszerűsítve, hogy hogyan lehetne jó oktatást csinálni, vagy méltányos oktatást, ezt úgy szokták mondani. A méltányos oktatás azt jelenti, hogy minden gyerek a maga képességehez képest a maximumot megkaphatná az iskolában, és ez mindegy, hogy milyen háttérből érkezik. Évente
30-35 ezer kilométert autózom Magyarországon, nagyon sok mindenkivel találkozom. Megtapasztalhattam azt, talán az egy legszebb tapasztalata a közel negyed századnak, hogy a törvényeket nem ismerjük, nem is nagyon szeretjük őket. És ha megsértjük őket, akkor sosem magunkra vagyunk haragosak, hanem arra, aki ezt meglátta, vagy szólt, vagy megbüntetett bennünket. De hogyha az érintettekkel leültünk egy asztal köré, és azt mondtuk, hogy időt áldozunk arra, hogy beszéljük meg a dolgainkat, és ráadásul sikerült elérni, hogy az érintettek kezet fogjanak, akkor onnantól kezdve egy kisebb fajta csoda történik, mert a kisgyermek is, meg az idős ember is az adott szavát állja. A törvényt lehet, hogy nem tartja be, de az adott szavát igen. A bírósági élére mentek bizonyos dolgok miatt, gyerek, szülő, tanár konfliktus miatt, nem is hallottam, és akkor ilyenek voltak. Tehát, de akkor nem szakmai, hanem... Hát a szakmai, mert a pedagógus szakmai hibája mondjuk egy gyereknek leragasztja a száját például. Üzével ragasztószalaggal, hogy ne beszéljen. Az nem szakmai. Az eléggé szakmai szerintem. Az eléggé szakmai, és bűncselekmény gyakorlatilag maradjunk ennyibe. Annyi esélyem van, annyi szanszom van, hogy ő szeressen énekelni, hogy ebben pozitívan megerősödjön. És nagyon fontosnak tartom azt, hogy a Kodály módszer arra figyel, hogy alapvetően ameddig lehet, ameddig a gyerek is hagyja, hogy készségfejlesztés is intenzíven van. Tehát nem csak dalokat tanulunk folyamatosan, hanem hogy ő kulcsot is kap ehhez. Tehát szolmizálunk, láttad, hogy szolmizálnak a gyerekek, kézéreznek, kottát írnak, kottát olvasnak, elemeznek, összehasonlítanak, ritmusképleteket tudnak, memorizálunk. Tehát, hogy nagyon sok mindennel támogatom, hogy akkor, amikor mondjuk ő tudja a béreslegényt, akkor ő azt tudja hozzá még 3 olyan létánpontot, amitől neki ez a dal nem csak egy dal, hanem tudja, hogy akkor ahhoz kapcsolódóan megtanultam még ezt, meg ezt, meg ezt. Tehát egy kis kosár lesz ez a dal, amiben beledobáltunk ismereteket is még. Hosszú kurta, véres kurta, kapmak vissza faragó szél. Ó, beszéd, ez a derék faragó szél. Mi a Gordon módszer lényege? A szabadság, a tanulási szabadság, hogy tudja megérezni a gyerek azt, hogy miért tanul, szabadon választhasson dolgokat. Tehát ez a liberális gondolkodás, hogy megengedünk neki sok mindent. És ő tudjon választani, hogy mit szeretne csinálni. Volt egy olyan program, USA-ban fejlesztették, ami tulajdonképpen egy természettudományos műhely. És hihetetlenül izgalmas. Tehát, hogy felveszem a VR szemüveget, belenyúlok a kesztyűbe, és hogyha a naprendszerbe akarok közlekedni, akkor mint egy hatalmas óriás, itt van előttem így a nap, és akkor pókhálószerű kis vonalakon mennek a bolygók, és le tudom venni a bolygót onnan, ki tudom őrületesen jönni, baromi, hihetetlenül élveztem a gyerekeim is, marha. Együtt a mesterséges intelligencia, minden egyébben, ami nem tartozik hozzá, az borzasztó izgalmas, érdekes világ. Tehát lenne mire fel kell tenni a figyelmet. Tehát jobban kéne a pedagógusoknak is együtt menni a világ, és nem leragadni. És akkor utána találtam végre egy magyart, a Szalajka völgyet, és akkor tökre megdöbbent, hogy basszus, ez jobb, mint az eredeti. Basszus, sokkal jobb. És hogyha ebbe a világba bevisszük a gyereket, akkor nem lesz kíváncsi az eredetire. Nagyon sok olyan gyerek van, aki sokkal jobban tudja felfogni, amikor te elmagyarázod neki, nem pedig a könyvből kell megtanulnia. 2-es, 4-es, 8-as, 5-ös, 10-es van benne, és időre. Bemegyek egy óratervvel a fejembe, egy feladatsorral, ami fel van építve, és olyan 6 gyerek ül bent, aki nem képes azt a feladatsort megoldani. Akkor nem tehetem azt, hogy akkor azt a feladatsort csináltatom a gyerekekkel, hanem akkor meg kell állnom, és újra kell terveznem, és improvizálnom kell, és végig kell improvizálnom az órát. De ez egy nagyon kimerítő folyamat. Hát most számolta ki, hogy 20. Aha. No. És akkor itt van a szakasz. És akkor 19-et húzok csak. Így van.
1-től 8-ig azért mi látjuk a gyerek fejlődését, és hogyha tényleg az a gyerek képességileg biztos, hogy nagyon jó szakember lenne, egy műszerész, egy kőműves vagy bármi, de hiába akar a szülő belőle orvost, hogyha egyszerűen olyan képességekkel rendelkezik, ami nem biztos, hogy az orvosi egyetemen így el tudja juttatni. És itt akkor mi megpróbálunk a szülővel közös hangot találni, megbeszélni vele, hogy ő is belássa ezt a dolgot. Olyan szakmát válaszolni, amiben boldog lesz. Mert lehet, hogy mire elvégzi az orvosi egyetemet, tönkre teszi érzelmileg, idegileg saját magát a gyerek. Már évek óta Meissner Ildikónak a módszerével tanulunk olvasni. Nem értem, hogy miért nem hungarikum. Tehát, hogyha a debreceni párosforrás hungarikum, meg nem bántva a debreceni gasztronómiát, de tehát nem képvisel valami magas minőséget, miközben például a Meissner-féle módszer zseniális. Hát azért kezdtük el a legelején ugye egyáltalán hangok felismerésével, mert hogy nincsenek sokszor tisztában a dolgokkal. Hogyha csak arra megyünk vissza, hogy volt ott egy gyerek, aki annyira izgult egyen meg, hogy mindenáron le akarta volna rakni a mentőautót. És amikor a biciklicsengő volt, akkor azt sem vette észre, és nem tudta beazonosítani a mentőautó hangját, amivel naponta találkozunk. Most el tudod ezt képzelni, hogy a gyerek elindul, jön egy mentő, és mondjuk 2 autóval arrépról lehet hallani, kit akarja. És ő sípnak véli, és elindul zebrán át. Mi lesz belőle? Baleset. Nagyon kevés olyan órát látok, amit nem én tanítok, aki megkérdezni, vagy ha nem ért hozzá, tehát érdeklődne. Tehát inkább csinálja esetleg a hülyeségeit mondjuk, amit esetleg a gyerekeknek talán még kárt is okoz vele, tehát akár sportsérülést vagy bármi. A magyar tantervet iszonyatosan túlzsúfolták, ha minden jó lenne benne, és akár megengedem, hogy jó, akkor is teljesíthetetlen, illetve Balasitól eljuthatok, nem tudom már is mondani, de ebből még a gyerekek nem fognak szöveget érteni, nem fogják szeretni a verseket, nem fogják szeretni az oktatást, nem fognak elgondolkozni, nem fognak jól választani, és így tovább, és így tovább. Lehet, hogy ha valaki magyar szakos, akkor így feláll a tolhaja, amit most mondok, de hogy mi tulajdonképpen projektben gondolkodva leteszünk egy vershalmazt, és akkor utána a 9-as csak ennyit vesz ki belőle, hogy megpróbáljuk elolvasni, megnézzük, hogy hány évvel ezelőtt. A 10 már tovább megy, neki már mondjuk 20 mondatot kell elmondani, vagy kell tudni elmondani. A 11 meg a 12 már érettségi szóbeli tétellé formál, illetve vesszük elő ugye az írásbeli feladatsorokat, és akkor megnézzük az összehasonlítást, és náluk már novellát is sokkal tudatosabban csináljuk. A zöld vonalazás, hogy a Balaton déli partján halad végig, Jelasicsnak a serege. Eközben a magyar sereg Móga János vezetésével követi a horvát seregek mozgását, de a Balaton északi partjáról. És szeptemberében a 2 sereg találkozik. Hol? Pákoznál találkozik. És mikor találkozik? Szeptember 29. És ha pirossal van jelölve, akkor vajon ki győz? Magyar. Így van. Az alternatív tanítási módszernek általában nagyon leegyszerűsítve az a lényegük, hogy a gyereket teszi központba, a gyerek fejlődését, és azt mondja, hogy én a gyerek fejlődéséhez és képességhez képest igazítom azt, hogy hogyan tanítom őt bármire meg. Szemben a mainstream oktatási rendszer az fordítva indul ki, van a tananyag, amit le kell adnom, és a gyereknek ehhez kell alkalmazkodni. És ha így vesszük, akkor azban semmi alternatív nincs, hogy normálisan működjön egy iskola, mert az iskolák úgy kellene működni, hogy a gyereket veszi középpontba. Gyógypedagógusok amúgy is mindig hiba elemzéssel dolgozunk. Tehát, hogy megpróbáljuk kitalálni, hogy abból, amit a gyerek elkövet hibát, hogy akkor mihez kell visszanyúlni. Ki az, aki alkalmas erre a pályára?
Szerintem első és legfontosabb dolog az, hogy fejlődni kell. Tehát, hogy muszáj a fejlődésre, a változásra való képesség az borzasztóan fontos. Nagyon fontos elviselni, amit már beszéltünk, hogy adok, sokat adok, és nem feltétlenül biztos, hogy úgy jön vissza, vagy abban a formában, vagy attól jön vissza. Lehet, hogy a szülő lesz állatira hálás, de a gyerekkel nem nagyon látunk semmit, tehát nagyon sok formája van annak, hogy hogyan jön vissza. Mi napi rendszerint dolgozunk, ez ad egy keretet, egy struktúrát ad napunknak, és igyekszünk a napokat is valamilyen szinten egyformává alakítani, biztonságosan a gyerekek számára. Így minden nap kommunikációs órával kezdünk, ez egy kicsit ráhangolódunk az aznapi teendőkre, elmondhatják a gyerekek, hogy hogyan ébredtek, volt-e valami kellemetlen a reggelükben, megbeszéljük az idővel kapcsolatos tennivalókat, milyen a mai napi dátum, milyen az időjárás, és akkor utána tantárgyi tartalmak következnek, tehát órarend szerint megyünk, ez tehát mindenféle óránk van egyébként ebben. De ugyanúgy 45 percig igyekszünk kitölteni a gyerekeknek az óráját, közben 10 perc szünet van, azt kihasználjuk általában szudvaron, hogyha jó idő van. Úgyhogy tulajdonképpen iskolarendszer szerint megyünk, annyi, hogy jobban szemléltetjük számukra a várható eseményeket, ugye adunk egy struktúrát a napjuknak, ők ezt használják, biztonságot ad nekik. Én ugye nem vagyok tanárvégzettségű jogász vagyok, gyakran mondom nekik, hogy de ők írják le, hogy milyen a jó tanár. Szerintük milyen az, aki jól tanít, hogy kell jól tanítani. Mert ha ezt nem teszik meg, akkor mindenki másnak lesz véleménye, és sose fog találkozni az övékével. Kétségtelenül ez kockázatos, hogy én kiteszem az oszlagba, hogy én ezt fogom csinálni. Hát ha nem azt fogja csinálni, akkor ugye bajba kerül, de az még mindig jobb, mint azt mondani, hogy nem mondom meg, hogy kell csinálni, ezért sose leszek felelősségre vonható. Állásinterjú. Jó, állásinterjúra mentek. Ezt kellene úgy eljátszani, hogy kibővítettük azzal, hogy nagyon figyelj mindenre. Tehát most már ne csak a tartalmi részekre, hanem emlékeztek a testtartásodra, arra, hogy kopogsz, hogy jössz be, tehát mindenre. Én azt javaslom, hogy vegyük is föl, és utána nézzük vissza, hogy mi az, amit esetleg máshogyan kellene csinálni. Elég 3 perc, hogy ezt megbeszéljétek? Ki pedig összedugnátok a fejeteket, és megnézzétek, hogy milyen szempontok szerint fogjátok figyelni őket. Tehát mi lesz az, amire kimondottan figyelni fogtok. Például belekerül-e ez a mondat? Emlékeztek, elég régóta tanulunk arról, hogy mi egy állásinterjún mit kell kérdezni, mondani, ne vezessenek meg, ne menj úgy haza, hogy megkérdezi a férjet, hogy mikor kell menni dolgozni, és nem tudod, tehát ne vállalj olyat, amit nem tudsz. Bemutatkozás, munkakör megbeszélése, bruttó, nettó bér, műszakok átbeszélése, iratok feljegyzése, 20%-ok a túlóráért. Bejelentette a munka, szabadnapok átbeszélése, elérhetőségcsere, szerződés ideje, pontos hely a munkában, munkajárás, állja le a Tapasztalt vagyok. Milyen végzettségeid vannak? Hát szakács voltam, azért szeretnék jönni most is. Hát letettem az érettségit. És miért érdekel téged szakács? Már jók a tapasztalataim, és szeretnék jobban sütni, főzni. Egyéb más kérdésed van? Akkor majd telefonra értesítelek és majd hívni fognak. Önben köszönöm. Viszontlátás. Hazamegy Évi, otthon van a férje. Zsolti, legyen a férje, most volt az állásinterjú. Szia, szerelmem! Szia! Mi volt az állásinterjú? Hát megbeszéltük, vissza kell menjünk holnap, de ezt te is. Azt nem mondták, hogy mire számíthatunk a pénz fele, hogy mennyit fogunk kapni, de holnap bemegyünk mindketten és megbeszéljük. Oké, akkor most holnap. Hány órakor? Reggel 9 és 8 között. A bruttó több mint a nettó. Így van.
Igen. A fizetésről csak annyi, hogy még az attól is függ, hogy mennyit dolgozol, milyen a képességed és hogy milyen munkádon. De ami biztos, az a bruttó az a 300 000, és ebből még az adó és minden más kivonva 258 000 a nettó, amit kikapsz. Mert meddig fog dolgozni, ha még túlórát is vállal? Legalább 8 órát kell dolgoznod, reggel 8-tól délután 4 óráig, és hogyha úgy érülök, akkor annak nagyon örülnénk, hogyha a túlórát is bevállalnál. És 7 napból legalább 5-öt dolgoznak kell. Mindig piszkálom őket, hogy szavakat, érzéseket fogalmazzanak meg, hát több-kevesebb sikerrel. De szerintem az nagyon fontos, hogy elengedhettebb hangulatban, kifejezetten érzelmi megközelítésű dologgal foglalkozzanak, ami nem 2/2, amiben elfogadható, ha ő marháskodik, ha ő kéknek lát egy zenét, miért ne? Ahol egy kicsit kevésbé van bekorlátozva, de alapvetően én kifejezésben van. Ha ez megszűnik, akkor annyira betömődik minden kimenet, ahol ő mondjuk jelzést adhat le, mert nagyon érdekes, hogy mennyire le tudod tapogatni, amikor mondjuk például feszültség van az osztályban. Túl sok információ éri őket kiskorukba, már egész picikorba, és azt nem tudják úgy raktározni még, és nem tudják kezelni. És akkor van, ahol megakadnak, azon kell átbillenteni, és akkor olvasás, matematika, képesség, tehát ilyen részképesség zavarok, vagy valahol elmaradt, megakadt valahol, és akkor azt kell helyre billenteni. Hát nekem lett egy barátom, David, aztán akkor gitározgattunk az évben. A játék az, ami nagyon fontos még, de is gondolkodás csak a játék fejleszt. Tehát azt, hogy én elmondom neki, hogy 2x2, 4, elfogadja a gyerek, megtanulja, de ettől nem gondolkodik. Voltam, amikor kimentünk ilyen az udvarra játszani a gyerekekkel, és ilyen nagyon, nagyon cukik voltak, meg nagyon ilyen szerethetőek voltak, így körbeugráltak minket. A mi gyerekeink mindig érzelmileg sokkal gazdagabbak, én azt gondolom, és hogy azt szoktuk mondani, hogy hiányzik belőlük genetikailag a rosszaság. Amikor beléptem így a valóság, így a kinti világot teljesen magam mögött hagytam, mert egy olyan mesébe illő hangulat tulajdonképpen,
És hát ugye a Down kóros gyerekeink, ők meg aztán kifejezetten nagyon kis szeretett bombák, tehát hogy nem lehet úgy egy sérülés, vagy egy szomorúság, vagy egy bármi nem mehet úgy előttük, hogy akkor azt ők ne adnának valami simogatást, vagy tehát hogy észreveszik, hogyha valamilyen dolog van, és akkor azt ők próbálják helyre tenni, de ugyanígy egymás között is, tehát hogyha valaki mondjuk nem jól csinál meg egy feladatot, akkor a másik megvigasztalja. Tulajdonképpen ez egy menedék a valóságból, az iskola. Nekem teljesen olyan volt, mert a pedagógusok amilyen türelmet tanúsítottak a sérült gyerekekkel szemben, és amilyen türelmesen beszéltek velünk, meg válaszoltak a kérdéseinkre. Hello, sziasztok! Mit csináltok most? Milyen órátok van? Testnevelés óránk lesz. A naptáramban is. A naptáramban. Ja, meg van hozzá naptár is. Hé, nem ott kell ide. Én általános iskolában, ének-zenei általános iskolában jártam. Én ott megértettem ezt, hogy matek sem megy az ének nélkül, bármilyen furcsa. Nagyon jó, Renátó. Nagyon jó. Pasi. Hogyan lehetne effektíven építeni a gyerekekben a nemzettudatot? Szerintem az, hogy az ember szeressen itt élni. Hogy mindenki nyugodtan végezze a munkáját, hogy legyen egy idő, hogy az ember színvonalasan, igényesen, átgondoltan dolgozzon. Van például nekünk 1991 óta egy iskolai táborunk. Erdélyben, egy magyar faluban, és megyünk megnézni a pehénfejést, beszélgetünk a bácsikkal, megnézzük, hogy hogy csinálják a tejfölös lepénynek, az a székely-zsombori ételkülönlegesség, mindig fölmegyünk a várhoz. Hát ezt kéne csinálni. És csak annyi történt, hogy ilyen, mit tudom én, 15 kirándulás alatt bejártak az országot. Nem kell akkor beszélni arról, hogy szeresd a hazát. Mi érdekel? A szakács. A szakácsnak és a cukrásznak jelentkeztem a Szentpálba, mivel én szeretek ilyen főzőcskézni, meg sütni, mivel anya segített és megerősítette azt, hogy itt is megszeressem, meg hogy apa is ugye főzött, és ugye állandóan átomoltak hozzá felett, hogy mit csinálnak, és akkor egyre jobban érdekelt. Olyan szakmán kell lenni, amit nem nagyon akarok, de azért végül is valamilyen részen kezdem megkedvelni. És mi a legjobb dolog ebben az iskolában? Hát például a gördeszkesjáték, amit mindig játszok az udvaron. Meg itt az ebédnek mindig van valami ehető része, kivéve amikor grizes tészta van, azt nem szeretem. Itt van berendezve az autista tanulók számára az egyéni fejlesztésnek a helye. Itt minden osztályfokra és minden tananyagra kódos dobozban vannak, illetve kódol dobozokban vannak elhelyezve a tananyagok, amiket már a tanulók önállóan tudnak végezni. Gyakorlatilag nagyon röviden elmondva úgy tűnik ez a kódos munka, vagy úgy épül föl, hogy a tanulók ide bejönnek, ez látjátok, hogy a teljesen ingerszegény környezet, abszolút arra van felépítve, hogy az egyéni munkákra a koncentrálás segítsen. És akkor a pedagógusok a kódos feladatot előkészítik. Minden doboznak, amit kint láttatok a felvételen, van egy párja, egy képpárja. Tehát a gyerekeknek a feladatok ide a tépőzárra vannak sorba kihelyezve, hogy aznapra neki milyen egyéni feladatot kell elvégezni, fogja a kártyának, a pedagógus készített neki, megkeresi hozzá, és csak leteszem, megkeresi hozzá kint a tananyaghoz tartozó a dobozt, behozza, elvégzi a feladatot, és utána az elvégzett feladatot fölrakja a polcra, amit a tanár ellenőriz. Mi a jelenlegi magyar oktatásnak, közoktatásnak a célja? Sikerült rátapintania arra a kérdésre, amit 30
több mint 30 éve nem válaszolunk meg. Pontosabban nem is tesszük föl ezt a kérdést. Akkor kicsit meséltek, hogy milyen nektek ide járni suliba? Hát itt kedvesek a tanárok. Hát új tanárunk van, mert a régi, hogy 3 évig tanított minket, és elment. Ha belegondolnak, a közéletben iszonyatosan sok vita folyik arról, hogy a gyerekek milyen tankönyvből tanuljanak, mi legyen a nemzeti alaptantervben, melyik író, költő legyen része ennek a kánonnak, hány órát töltsenek benne a gyerekek, mennyi legyen a tesi óra, mennyi legyen a matek, és a többi. Mennyit keressen a tanár. Tehát ezek a közéletben folyó nagy-nagy viták, de ezek arra a kérdésre keresik a választ, hogy mit tanítsunk, és azt, hogy hogyan. De az, amire az önkérdése válaszolt, hogy miért, az nincs benne ebben a halmazban. Ha bármit meg tudna változtatni így a magyar oktatás szintjén, akkor mi lenne az? Leginkább. Hát a szándékot. Tehát igazából akármilyen intézkedést javasolnánk, hogyha nincsen szándék ezeknek az embereknek a társadalomban való integrálására, akkor úgyis ki fogják cselezni, el fogják szabotálni azokat az intézkedéseket, amiket én most itt javasolnék. Bármennyire romantikus is egy falusi kisiskola, a gyerekek hosszú távú érdekeit azért ma Magyarországon az nem szolgálja, oda járjanak. A gyerekek meg a családok részére a Pegyes, de ez mindenképpen egy elit iskola, szóval hogy az, hogyha most aki nem volt ott is, azt mondom, hogy voltunk egy pici iskolában, a Miskolc után még egy órával vagy másféllel a határnál a Csücsökbe, szóval hogy messzebb nem tudunk menni az országba, és hogy ilyen, nem tudom, 150-200 fős falu, és akkor olyan kémia labor, meg üzeneterem, meg minden volt, amilyet én még nem láttam életemben. Talentum iskolában voltunk, Göncmuszkán, Miskolc közelében, pontosan olyan, mint amire számítottunk, egy elit iskola, pacek összességében egy otthonos, és hát a vártnál kisebb, tehát kis létszámú, ahhoz képest, hogy iskolák szoktak lenni, és hát elvezít olyan, amire számítottam, de hát itt káosznak ma se volt. Nagyon furcsa helyzet ez, mert hogyha most egy olyan kurzusra járnának, ami az egészségügyről szólna, vagy egy olyanról, ami a rendőrségről szólna, vagy a közigazgatásról szólna, olyanokról hozok példát, akik ugyanúgy állami pénzből működtetett közszolgáltatások, akkor könnyebb lenne a céljáról beszélni. Az egészségügy azért kell nekünk, hogy gyógyítsanak meg, vagy előzzék meg a betegségeket. De az ön kérdésére mindenkinek a fejében van valamilyen válasz, de konszenzusos nincs. Én azt gondolom, hogy nagyon sok tanúsfülekben a hangulat az ezért elviselhető, nagyon sok pedagógus tartja magát ehhez. Tehát, hogy küzdünk, csendben küzdünk a gyerekekért, és közben így tényleg tudunk érzelmileg, emberileg, szakmailag is egymásra támaszkodni. Nem szeretem a bizonytalanságot, átalakulásban vagyunk, én szeretem azt gondolni. Hiszek abban, hogy egy olyan hajót kormányzunk most, ami így a ködbe megy, tehát nem igazán látjuk előre, hogy merre van az előre, csak az orrunkig látunk, de hogy ezt most mi erről nem szállhatunk le. Tehát, hogy ezt azokkal a kollégákkal, akik itt vannak, akikért felelősséget vállaltunk, mindenképpen el kell jutni ezzel a hajóval, nem tudom, a szárazföldig, vagy valahová. Az az érzésünk, hogy az oktatás egy kicsit olyan, mint egy tudom, a tengeren egy lavor, amiben ülünk, és sose tudjuk, hogy milyen irányba megyünk, nem tudjuk ezt forgatni, lapátolnak emberek, mások meg ellenlapátolnak, van, aki ül már elkeseredetten, és úgy dönt, hogy nem csinál semmit. Az oktatást ma én egy ilyen is lavornak képzelem, amiben nem nagyon tudjuk az irányt. És ha van valami gyerek, aki ebbe az iskolába szeretne járni, mit mondanál neki, hogy miért járjon ebbe az iskolába? Hát, nem tudom. Hát, hogyha szerettél jó barátokat, és például ebédre mindig valami jót tenni, akkor ajánlom ezt a sulit, de egyébként tényleg jó iskola.
ez a személyesség hiánya az iskolában. Pedagógus pályán, vagy osztályfőnöki munkában az egész osztályfőnöknek egyetlen értelme, hogy tudja, hogy az a gyerek kicsoda, honnan jött, merre megy, milyen gondjai vannak. Most ez a személyesség látszik eltűnni egy jó ideje. Minden pedagógusnak tudatosítani kell, hogy az osztályból, ugye ez egy formális közösség, ezekből az osztályból nekünk egy létező, működő közösséget kell építenünk. Mesélj arról, hogy milyen ide járni. Hát ez tökéletes, tehát hogy ide jó járni. Szeretek, csak egy a bajom, korán kell felkelni, ugyebár. Az, hogy 22-26 órában kell tanítaniuk a tanároknak, ez olyan kiégést eredményezhet, hogy ez óhatatlan vezetett oda, hogy pályelhagyás nagyon fölgyorsult. A szirop. Ezek nem az egész szervezet, de ez csak a nagyon szerv. A mentális dolgot azt most egyre kevésbé, az nagyon meghatározza a magánéletemet is, sajnos, a mindennapjaimat. Olyan típusú ember vagyok, aki hazaviszi, tehát ha valami konflikt, vagy valami rossz dolog történik az iskolában, akkor azon én zságódom még délután is. Nagy szalagcímek jönnek, meg hogy 10%-ot emelnek a tanárok fizetésében, teljesen igaz, de hát egy 37%-os infláció mellett ugye tudjuk, hogy ez azt jelenti, hogy 27%-os bér leértékelődés történik ugyanakkor. Nagyon szeretek itt lenni, de sokszor nagyon kimerítő. Mi az, ami kimerítő benne? Hát maga a munka, azon része, hogy nagyon intenzíven igénybe veszi az érzelmeket, a pszichés, mentális dolgokat. Nagyon sok gyermek hiperaktivitásban is érintett, tehát akár egy nap több dürohamot kell kezelni, határozottan kell egész nap részt vennünk a gyerekek között, következetesen, tehát itt nincs szünet. A tyúk fölé rajzolj egy tojást. Keressük meg a sünit. Tehát ahogy beérkezünk az iskolába, onnantól felelünk értük, nem csak az oktatásukért, hanem a nevelésükért is, és amíg ki nem tesszük innen a lábunkat, tulajdonképpen nincs nyugodt perc, vagy egy szabad perc, mikor nem kell koncentrálni, fókuszálni, gondolkozni, úgyhogy emiatt nagyon kimerítő, viszont a délutánjaim többnyire szabadok, tehát ilyen 1:30 körül végzek, én máshol nem dolgozom ezen kívül, és nagyon jól tudok délutánonként regenerálódni, megkészülni a következő napra. Ma, aki elkezdi például a Szudár Núrival, akivel beszélgető, aki még fiatal, 20 éves, hogy ha nincs szülői segítség valami támasz otthonról, akkor gyakorlatilag ebből a pályából tényleg nem lehet megélni. Ez a társadalmi hangulatnak és a politikának a nagyon erős értelmiség ellenes hangjának a megszüntetése. Minden nap ugyanaz megy, és mennyire nehéz lehet összeegyeztetni akár a magánélettel is a pedagógiai pályát. Ha újra kezdhetné, akkor ugyanezt a szakmát választaná. Nem, határozottan nem mondom. És akkor mi lenne? Maradtam volna pilóta. Oh. Mai napig tartom a kapcsolatot. Próbálja ki. Ha ide mindenhová 2-t írok, akkor 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Az csak 20 lesz, nem 40. A körhintában mondják, ugye, hogy élni kell, Mari. Hát élni kell. Mi is ezt mondjuk otthon sokszor egymásnak, amikor valami rossz van, hogy hát élni kell, tehát menni kell, csinálni kell, de vajon meddig? Tehát hol a határ? Tehát talán most van itt a határ, hogy azt kell mondani, hogy ki kell szállni? Hogy valóban kiszállni és valami más csinálni, de hát 55 éves vagyok én is, érted? Tehát mit csinálsz 55 évesen? Mi újba kezdesz bele, mikor ebbe teljesedsz ki, körül forognak a gondolataid? Ez volt eddig az életed. Gondoljanak bele, hogy a szülők elvárják, hogy a tanárok dicsérettel neveljenek, ugye, és ne büntetéssel.
de nem tudjuk, hogy kell dicsérni a tanárt, ha ő tényleg jól csinálja. Pedagógus napon idétlenkedünk mindenféle lehetetlen ajándékokkal, és néha kínos helyzetekbe hozzuk saját magunkat is, meg a tanárokat is, de nem erről beszélek, hanem arról, hogy akár kollektíven, vagy akár a politikai vezetést is ideértve azt mondjuk nekik, hogy bízunk bennetek. A múltkor olvastam, és ez nagyon megfogott, egy pszichológus mondta, az orvos Tóth Noémi, hogy ahhoz, hogy valaki higgyen magában, ahhoz az kell, hogy egyszer valaki már hitt benne. Különleges, mert Európának ezen részén a dicséret kultúráját nem nagyon műveljük. Mi a legnagyobb nehézsége az ön szakmájának? Hát, azok nem a gyerekekkel, vagy a napi teendőkkel kapcsolatosak, hanem szerintem nagyon sok olyan fölösleges adminisztráció, olyan sok fölösleges kör ezekben, tehát olyan, ami inkább fölülről jön. Tehát a napi munkában szerintem nincsen. Tehát a dicséretben energiák vannak, emberi energiákat szabadít fel a dicséret, hogy még jobbak legyünk. Tehát ahogy a színésznek a taps, úgy egy pedagógusnak az, ha a diákoktól azt a visszajelzést kapja, amikor valaki egy heuréka élménnyel felkiált és azt mondja, már értem. De ide 2 adok, ide 5, ide meg 3. 10. Meg 2, meg 5 az 7, meg 3 az 10. Tehát akkor a 40 darab palacsintát egy szakasszal jelöltük az egészet. Rajzolhatom ide a füzetembe. Mire van itt a legnagyobb szüksége a gyerekeknek? A keretre mindenképpen. A tinédzserek feszegetik ezt a keretet, hogy meddig lehet menni, meddig lehet nem, és abszolút leveszik, hogy ennél az embernél eddig lehet menni, ennél az embernél eddig lehet menni. Tehát szerintem kell egy keret, tudni kell a szabályokat, amit mi minden év elején, óra elején meg is beszélünk, hogy az én órámon így kell csinálni, ezt kell csinálni, így kell viselkedni, és nagyon következetesen tartom is magam ehhez. Mert nincs elbeszélgetett óra, nincs ellazázott óra, hanem munka van. Ezért nem igaz az az analógia, amit Zsolt felállított, de szuper jó, már is odaírok egy smiley-t, hogy ezt észrevette. Ezért igaz. Én eleve egy kocka ember vagyok, tehát nem vagyok egy laza, egyszer mondták, hogy az a jó tanár, akinek van humora, nekem nincs humorom, szabálykövető, szeretem a kereteket, ez az otthoni életemben ugyanúgy, mint a munkámban. Beosztom az időmet, lefűzöm a számlákat otthon, nem tudom, szóval ez... A kollégium nem nagyon messze van innen az iskolától, de azért mégis gyalog, azért ritkán vállalkozik rá egy diák, hogy gyalog tegye meg a távolságot. Úgyhogy villamossal járnak, 6 villamos megálló. Ez egyben alkalmat nyújt a város úri közönségének is, hogy találkozzanak cigányfiatalokkal más összefüggésben, mint ahogy sajnos találkozni szoktak. Meg ugye a kollégisták voltak a legjobb tanulók, mert foglalkoztak velük, tehát volt tanulóóra, volt együttebéd. Mit gondolsz a Kaliról, milyen itt? A Kaliról? Szép, otthonos, unalmas néha. Ha már csak a szemere beltan, mondjuk, amit tegnap mondott Armand is, az ugye sokkal nagyobb. Az olyan, mint egy nagy bérház. Az szinte egy bérház. Sokkal több szobor van benne. Ez meg ilyen kis családias. Milyen esélyekkel indul ma egy gyerek? Mondjuk egy Budapesten, egy megyeszékhelyi városban és mondjuk egy faluban. Nem biztos, hogy egyedül a település mérete vagy szerkezete az, ami igazából számít. De kétségtelenül a nagyszámok törvénye alapján a városi gyerekeknek az az esélye mindenképpen megvan, hogy tudnak választani. Nem csak egy iskolába mehetnek, mint egy falusi gyerek, ahol csak egy iskola van, hanem többből tudnak választani. Ez már például az esélyeiket növeli. Mondjuk a város és a versus falusi iskolák, pláne a kis falusi iskolák, pláne a kis iskolák a falun belül, az például azok általában nagyon súlyos különbséget mutatnak minőség szempontjából. Kezdtünk mi úgy sajókozni, hogy reggel kimentünk a családhoz,
És akkor megkérdeztük, hogy veled mi van, te elúttál? Na, gyere gyorsan, menjünk. Mert mindig visszasírjuk ezt amúgy a gazdasszonyunkkal, hogy de jó volt Sarukazán, de hogy közben meg itt meg olyan perspektíva van a gyerekeknek, ami meg olyan embereket tudtunk, meg olyan településeket tudtunk bevonzani, akiket Sarukazánra nem tudtunk volna. Nagyon sokat számít a gyerekeknél a sikeresség vagy jövőbeni sikeresség szempontjából a szülőknek az iskolai végzettsége. Minél alacsonyabb végzettségűek a szülők, annál nehezebb boldogulni. Nagyon sok minden miatt. Nekem ez volt a legfontosabb, hogy egyrészt a buddhista vallásnak a nézetei, ennek a vegyítése a különböző diákcentrikus tanulmányi módszerekkel, ezek nem kifejezetten tetszett, főleg hozzátéve, hogy magának az iskolának a célja egy ilyen nagyon neves, foglalkozzunk a kisebbségekkel, azon belül is, főleg a roma diákokkal, vagy a mély szegénységben élő vidéki diákokkal. Új rablói vannak a nyárnak, csattognak az új héjak, szárnyak, dúlnak a csókos ütközetek. Így van. Kevin? Szállunk a nyárból, űzve, szállunk. Valahol az főzve. Megállunk. Mi az? Felbózolt tollal, szerelmesen. Képzeljék el, hogy még mindig létezik egy szempont, ami úgy néz ki, hogy a gyerekek sikeres teljesítményével összefüggést mutat. Ezt a Magyar Kompetenciamérés hozta ki. Az otthon lévő könyvek száma az nagyban befolyásolja mai napig a digitális világ kellős közepén a diákok iskolai teljesítményének a mértéke. Minél több a könyv, annál jobban teljesítenek a gyerekek. Na, mi a következő kérdés? Miről szól a vers? Én nem olvasok. Fáj a torkom. Ezekkel a mondatokkal jönnek. Hát én ezt nem tudom. Ezzel a mondattal. Hát én ezt nem tudom. Én nem merem. És nálunk tényleg kötelező olvasni. De nem azért, mert ki akarjuk egymást nevetni, hanem mert muszáj egy olyan hangulatot teremteni, amiben mindenki megmer. Még akkor is, ha nem olyan könnyű. Most az a gyerek, aki nem kapja meg a pluszt, az iskola nem adja meg, nem ad hozzá annyi pedagógiai értéket, amennyiért szükség lenne ahhoz, hogy az egyik társadalmi rétegből a másikba tudjon lépni a fiatalember. Tehát a mobilitás le is állt nálunk. Írni nem annyira sikerül, meg hogy kirontotta el, azt most azon már hiába gondolkodunk. Azt kell megnézni, hogy 4 évig eljutunk-e, vagy 4 év alatt eljutunk-e a 400 szóig. Meg a 10 percig beszélek önállóan Mixátról. Tehát, hogy ez a cél. És hogy a célt azt mondjuk a 30-ból 6-an tudják teljesíteni, hát ez nehéz. De ők viszont tudják. A magyar iskolarendszer az a OECD országoknak szinte az egyik legszelektívebb rendszere. Ez azt jelenti, hogy szelektív egy rendszer, hogy képtelen kompenzálni a családi hátterét a gyerekeknek. Magyarán úgy néz ki, hogy az a szegény, iskolázatlan családból érkező gyereknek tulajdonképpen az iskola nem fog semmit adni abból a szempontból, hogy ebből a helyzetből ki tudjon keveredni. Köszöntöm az összes iskola megjelent tanulóját. Én nagyon boldog vagyok, hogy ilyen nagyon sok mosolygós arcot látok, és bízom benne, hogy a verseny végére még több mosolygós arcot fogok látni. Az eséllyel együtt van 7 iskola jelen, és minden iskolából 2 tanuló, 1 fiú, 1 lány, és így egy vegyes csapatot alkotnak. Ez nagyon-nagyon izgalmas nekünk is, nekik is, és fantasztikus érzés, hogy ugyanazt a szintet tudjuk nyújtani, és élvezik, meg mi is természetesen. A villamosra felszállnak a hónuk alatt a füzeteikkel, könyveikkel. A diákjaink láthatóan készülve az aznapi dolgozatra, láthatóan diákéletet élve, ugyanolyan diákéletet, mint bárki más ebben az életkorban. Hát mondom bárki más, de azért
pontromák általában nem szoktak középiskolás, vagy pláne egyetemista diák életet élni. Tehát ezt az áttörést tulajdonképpen meg tudjuk tenni minden reggel a Miskolci villamoson, és ez egy történelmi áttörés. Engem mindig az motivált, amikor én iskolás voltam, hogyha ő meg tudja csinálni, meg ő meg tudja csinálni, akkor én is meg tudom csinálni, és akár jobban is meg tudom csinálni. Mert nem lehet, hogy azért, mert mondjuk nekem barna a bőröm, én rosszabbul teljesítsek, mint ők. És ezt próbálom nekik is mondani, hogy ezt feltétlenül ott kell, hogy legyen a fejükbe, hogy ne higgyék el a világnak azt, hogy ők valaminek születtek, akkor ők azáltal kevesebbek lettek. És bizonyítsák be, hogy nem.